Hogyan ellenőrized egyszerűen és gyorsan, hogy az autóban van-e sperdifi, vagy pedig hagyományos? Azt szokták mondani, hogy meg kell emelni egy emelővel a hátsó két kereket, és megforgatni, hogyha megforgatod az egyik oldalt, és a másik oldalt ellentétes irányba forog, akkor nincs benne sperdifi. Hogyha egy irányba forog, akkor biztos, hogy van benne. Most megmutatom mind a két verziót. Most odaraktam egy fát a másik oldalra, tehát elvileg, ha elkezdem forgatni azt a kereket hátrafelé, akkor szépen forog hátrafelé a másik. Viszont ahogy elkezdeném a másik irányba forgatni, az a fa meg fogja akasztani, vagy nem. Meg kellene. Mindegy, megigazítjuk azt a fát. Így már megakasztja, és tud külön forogni a két kerék. Tehát ez forog, az nem. Tehát ebbe másik irányba, ugye most a fa kiakad, tud forogni. Tehát ebben sperdifi van, és örülünk.